A kísérlet célja a fény polarizációjának bemutatása. A fény polarizálható, ugyanis transzverzális hullám. A kísérlet egy optikai lámpát, egy gyűjtőrendség, egy optikai padot és polárszűrőket használ. Először is előállítjuk a lámpa éles tétét. Majd ráhelyezzük a padra a polarizátort, és utána az analizátort. Így az ernyőre poláros fény érkezik. Az analizátor polarizációs síkjának elforgatásával látszik a fényfolt elhalványolása, és pontosan derékszögű polarizációs síkok esetén a fény már nem itt át. Ezután a polarizátor mögé egy kvarc kristályt helyezünk, és ezek után újra fényt látunk az ernyőn, ugyanis a kvarc kristály a fény polarizációs síkját újra elforgatja. Különböző szögek esetén különböző színű a fényfolt, mert a fény színe a hullám hosszával van kapcsolatban. Megfigyelhetjük azt is, hogy hétköznapi anyagok, mint például a műanyag gomázó is lehetnek optikailag aktív anyagok, mint a kvarc. A műanyag optikai aktivitása a benne lévő mechanikai feszültségektől függ.